Hello, Tamás. Hát Tamás most elkapott, mert épp Miskolcra mentem volna a gyerekekhez, mert kisütött a nap, és akkor most miénk a délután. Katám hívott, de Tamással meg egyeztettünk, hogy elmegyünk Sajószögedre egy magyar motorkerékpár gyűjtő sázhoz, akiknek vannak panóniái, meg ami van, meglátjuk, úgyhogy csatlakozzatok velünk, és meglátjuk, hogy mi is lesz. Én még a srácot nem találkoztam vele, nem ismerem, ő ismer minket. Tamáson keresztül vette fel a kapcsolatot, és egy órára van megbeszélve ez a randevú, és majd a többi adja magát. Nem vagyok rá felkészülve, de hát erre nem is kell. A filmjeink erről szólnak. És mindjárt indulunk. Van még valami? Hello! Ott kitéptem, mert már Tamás szólt, úgyhogy... Igen, már belógott a torkomra, az orszőröm. Menjünk akkor. Bó! Csó! Hú, ezt el kell venni a szemüveget. Hú! Tesó! Még a WC-ben is motor van? Ott nincs, nem fér be. Ó. És működőképes egyébként? Ez működőképes lenne, igen. Csak... mondom, a kipfogó, ami nem típus tiszta rajta, hát meg nem raktam rá láncot, mert mondom, itt nem fogom indítani benne, de amúgy, amúgy működőképes. Tehát nem azért... kapcsolatol vele a hálószobába. Nem. Meg szép. Azért is van rajta az újabb típusú karburátor, mert ezekkel könnyebb indítani. Aha. Hát megmondom őszintén, ezeknek a Pannonia történelme, ezt már majdhogy nem, ez olyan, mint a busz meg a rába, hogy ehhez is már tulajdonképpen ahogy az ember belefut az ismeretébe, akkor jön rá, hogy mivel is találkozik. Tehát ez a Pannoniát, a motorkerékpár több évtizeden keresztül gyártották, több típus csináltak, nem csak Pannoniát, Csepelt, Tündét, ilyen robogó, Berva, tehát itt már, és ezek szinte majdnem évente változtak. És hát ezt már senki nem tudja követni, tehát ez már majdnem egy ilyen muzeális, több évtizedes tapasztalat kell hozzá, hogy meg tudjuk mondani, hogy típus tiszta vagy nem típus tiszta. Én már ebben a dologban megmondom őszintén, elveszítettem a szállat. Tehát nekem van egy P10-esem utánfutóval, meg édesapámnak van egy T5-ese, van egy 250-es MZ, egy Verho, egy Riga, egy Danovian van, meg egy Csepelen van, de ahhoz, hogy most én is típus tisztára meg tudjam csinálni, nekem is más segítsége kell. De ez így megfogott. A többit is megmutatod? Meg, de amúgy én is úgy vettem ezt, hogy T5-ös panóniaként árulták, csak hát már nem akartam összezavarni a vevőt, akkor maradjunk annyi a hibba, hogy ha ő T5-ös szeretne, akkor én T5-ös veszek. Jó. 5 forintos kéne inkább. Oh. Meg itt, ami még ugye hiányozhat róla, tehát csak azért mondom, hogy így motorokat is szoktam. Igen, látszik, hogy még a korai nagy nyomógombja van. Hát itt is ezeknek a magyar panóniáknak is már egy ilyen őrült köre bővült. De attól függetlenül nagyon sok mindent vissza kellett rajta alakítanom persze, mert nem olyan volt a hengere, nem olyan volt a hátsó teleszkóp, nem olyan volt rajta a kormány, tehát azért volt rajta egy pár olyan dolog, ami nem volt típus tiszta. Még így se az teljesen, de tisztább vagyok vele. Szép, még így is. Többit is megmutatod neked? Megmutatom persze. Menjünk akkor. Oda a kocsis fogat. Még a gyári rendszáma van meg? Össze, megvan a rendszáma, persze. Igen, ENE 5798. De már a kis fékdobos. Persze, de hát... Nem tök mindegy, tehát igen. Látom horgászol is. Hát... nem forgat. Itt egy oldalkocsi. Egy íves sárvédős. Ah.
Itt egy kocsi lenne valahogy, igaz? Egy kis autó. Igen. Ezen szoktad látom letolni, meg feltolni. Inkább csak le. Aha. Hát azért szépen mutatnak itt együtt, azért a látvány azért az megfog, de látom, van itt emze is. Ja, hát igen, ez csak a... Hú, de nem az a... Nem azon volt a fő hangsúly, hanem inkább a panóniákon. Ez még gyári? Az teljesen, persze. Puh, de ha majd megállsz, akkor majd mutatok én neked ettől érdekesebbet is, hogyha... Hát most itt elfelejtettem a fonalat, most inkább most ezt a dolgot, a szót inkább átengedem neked, mutasd meg a legérdekesebbet például. Tehát innen indul a TL-eknél, ami az előszobában is volt, tehát TL-ből van nekem három. Most az állapota az olyan, amilyen, tehát de a motorja az mindegyiknek fel van újítva, tehát működőképes. Aha. A többi meg úgy voltam vele, hogy az bármikor fel lehet újítani. Annyi, hogy, hogy ez a második motor, ez különösen érdekes, mert ennek ilyen speckó sárvédője van elő, tehát ez nem a... Igen. Figyelj. Tehát az nem is, ez teljesen széria, tehát ez a domború ív benne. Ez egy érdekesen néz ki egyébként, mert egyben van ez a motorkerékpár, de most ha megfigyelem, akkor hogy ez az oldala sokkal rozsdásabb, mint a tankja. Itt jobb oldal még festés van rajta. Ennek az az oka, hogy ez a motor 26 évig kint állt alcsú dobozon egy tyúk udvaron. És ahogy a nap érte. És így ment tönkre. De nem rozsdált szét, ha látod, most a kormány tönkre ment, meg a felnik, de a tank, meg a sárvédő, tehát ezeket, igen, ha lehomokszolnád, ez még teljesen kiváló. Teljesen. Lenne. Szerintem még így is jól mutatna. Így is motorozható lenne. Ne? Tetszik nagyon. Ez azért az, de látom, a motorja az mindegyikben... Ez beindulna, tehát ez öntenénk szépen. Vele egy kis benzint, a karburátorban beindulna. Azért van rajta új a típusú karburátor, hogy legyen indítható. Tessék? Én... Lehet, de mondom, én ehhez szoktam hozzá, vagy ezt szoktam használni. Ez meg egy TLT, piros üléses, vagy a harmadik. Utána meg jönnek a T1-esek. Én már azt sem tudom, hogy melyik TL1, meg még T... A TL a teleszkóp lengővilla, aminek még más típusú lengővilla. Az a TL. Na, igen, ezt tudni kell. A TLT-nek már az a típusú lengővillaja volt, mint a többi panóniának. Egy pár apróságtól eltekintve. Igen, meg itt van az is megjelölve, hogy melyiknek a szívótorka burkolt, meg a TL, meg a Lux, meg a karburátornál. Ja, a hásokra gondolsz? Igen. Ja, hát az, igen, persze. Igen, az a P10 hás. Meg a T5 hás, igen. Ja, igen. Tehát itt... Nem, még apróságokra gondoltam, hogy például a TLT-nek például, amikor a láncfeszességet nézed, akkor volt egy kis alumínium, valami kis... Mindegyiknek van ablak, csak ott volt egy ilyen kis alumínium kis fül, amivel biztosították, hogy ne essen ki az a kis ablak, ne hagyd el. Tehát ilyen apróságok vannak. Tehát hogyan volt szegesülve egy kis lemezfül? Vagy volt benne zsírzogomb a lengővillába, hogy a tenger zsírozza. Ez T-csepel. Ez T-csepel, az is tankom, mellette lévő meg D-csepel. Más a lámpatök, más az ülés. Ez egy korábbi kivitel, a kis lámpás. Igen. Nekem egy 56-os van, azt hiszem, 55-ös csepelem van. De az MD-je nagyon gyári, azt láttam az is. De az még... igen, az így jött, tehát az teljesen. A per 1-es a kedvencem. Az van is nekem egy 250 per 1-es. Az ugyanilyen piros színű volt, krómbetéttel a tank. De ez eléggé gyári állapotban van, látom, még az ülési minden. Annyi, hogy folytonossági hiány van a kipfogónál. Hát most figyelj, mindenki abban az időben mindenki faragta, hogy miért tud összehozni. Valaki feltörte, meg alakította cseppelt. Nekem cseppelt tankom faragtam rá, és kézzel festettem a Motorheadnek az emblémáját rá. Azt majd megmutatom majd a képet, majd küldök róla. De most, ha már ezt így
Ja, ezt majd szóba, hogyha szóba hoztad, hogy ki mit festett rá a panóniájára. Nem tudom, ezt direkt nem is változtattam rajta. Honda, meg Suzuki hátul a lengővillánt, vagy Yamaha? Igen. Yamaha, tehát hogy haladni próbáltak igen, a korra. Valaki, ha, igen, valaki bővítette. Tehát meg az a rendszáma? Rendszáma volt, persze. Aha. Tamás kiszúrta rögtön az egészségügyi csomagot, ami egyidős a motorral. Mutasd meg! Tehát ott van benne, hogy 67-es. Ki mondta, igen, csak elporlad, de minden benne. Atrofi MZ. Csúf. A tanklyukban van rajta, hogy állítólag voltak ilyen versenyeken, amiken győztek. Az a trofikon van rajta? Igen. Még versenyen. Na ez az érdekes, a magyar kisiparnak a gyöngyszeme. Akkor ilyeneket megcsináltak munkaidőben, munkahelyen. Igen, rozsdamentesből csináltak. Nekem egyik ismerősöm 250 per 1-ese volt, az etézére is. Rozsdamentes csomagtartókat hajtogatta. Meg Vámos Ilasztinak volt etézéje, neki meg gyári tank volt rajta, de az ülést meg a olyan szép lemezből hajtottam meg a forró spoilert hozzá, hogy az gyönyörű volt. Vámos lesz a gumis egyébként. Ez is nagyon gyári, basszis. Jó még simogatni, basszis. Látom, hogy Csehszlovákiából. Hát 5000 forintért te sajtad volna ott. Szik? 5000 forintért te sajtad hát volna ott. Nem. 105-ös, de csak egy pár ezer kilométert futott, annyi, hogy a fékbobban el van rajta szakadva, aztán ennyi baj van összesen. Ez is jáva, igaz? Ideál, igen. Tehát már 50 köbcentis. Igen. Ez a Mustangnak az elődje. Aha. Annak a szépnek. Hát akkor szélt is van azért begyűjtve. Itt van gyári festési tank Csepelből. De mutatok én neked egy-két érdekességet ott még az alkatrészek között is amúgy, amin átsiklottál volna talán. Tehát ez a 250-es Csepelé. 250-es Csepelnek az oldalaknia, meg a lámpatartója. Tehát ezek megvan. Igen, ez nem lemezből van, hanem még alumónium öntvényből van. Aztán van egy pár alkatrész, ami olyan szinten új, hogy még a boltból. Bolti, eladásjár is rajta van. 490. De még ezen is, ami ez a TLT. TLT-nek volt a hátsó teleszkóp gumifelújítási szett, és még ott nem szerepel, nem ott van, ott szerepel rajta, hogy TLT. Tehát ez se mai darab. Aztán ami még érdekes, hogy ezek az alumínium alkatrészeket még az a öntő műhelyből lopták ki, nézd meg, nincs még benne gyertyamenet. Nincs lesorjázva. Jaj, miért nem is láttam. Ez se. Ki sincs húrva. Igen. Ez meg a kilométeremet rajta. Ebben sincs még lyuk, meg ugye ja, igen, nincs meg munkába. Pátír oda. Izzókészlet, tehát láttál már. Gumiból. Gumiból nem is láttam. Dohányzol, vagy nem dohányzol? Nem. Akkor nem kínálok meg téged egy... Olyan régi kosúttal. Köszönő cigarét. Persze, hát ez mondta. Zárja egy, 1600. Igen. Munkakönyv, ki vagy rúgva. Ott van egy munkakönyv. Az TLT tankot azt megismerem, már csak az őszínéről. Igen. Az meg egy TLB tank mögötte, csak át van pingálva. Igen, mert azon van gumi. Térgumi is, meg igen. Igen, mert gumi. Igen, térgumi. Igen, nincs.
Érdekes egyébként, hogy két rugós ülés. Ez a régebbi. És két tengeres van neked? Nincs. Nincs. Egy P21-es sem volt, egy hiányos, de azt eladtam meg. Az biztos, tehát már egy kéthengeres panóniát, hogyha veszel egy romot, vagy egy nem romot, tök mindegy a vége. Ez Népszabadság összefűzött kötete. Én csak itt van egy... Könyvtárból dobálták ki méterepre, aztán onnan mondom legalább egy ilyen példány megmentek. Itt van egy vörös csillag október. Vörös október. Vörös csillag október ruhagyár. És ez a gyár az hol volt? Nem tudom. Nem tudom, hol volt. Hát igen. Egyébként azt mondták, hogy hogyan fújták a motorokat, ami éppen festék volt. Na. Összefűzött autómotorok 55, 55, 56, 57. Ből? 250 volt egy autómotor. London busz. Igen. Fiat modell. Milyen hűtést csináltak rajta, milyen konstrukciókat csináltak. Hát igen, lehetne mostani fiataloknak ebből tanulni, hogy mit csináltak akkor, amikor kísérleteztek. 250 lóerős. Merci. Igen. Szép. Szépet csináltak. És erősebb volt a motorja, mint a Csepelnek. Tehát a Skoda busz a hegyre felfele eltűnt, de a faros meg lemaradt. Az meg a tükörben tűnt el. Joggal büszkékedik Temes Ignác, a Kohusz igazgatója jobbról, valamint Szűncs János, gépkocsi eladó, és Vásárhelyi Tibor műszaki vezető, a belügyminisztérium budapesti főosztály két Vándor zászlójával, amely a vezes baleset nélküli mozgalomban elért legjobb eredményt 1954-ben és 1955-ben is ehhez Balathoz került. Na. Hát itt meg a Csepellet letérdelt az a, itt tudom én milyen autó. Kőbányai Polcilán gyár gépkocsi vezetője gyakorlatban is érvényesíti a tudását. Nagyon sok után gyártott új alkatrész van, igen, tehát. A faros még a prototípusokat csinálták, hú, bakke. Hú, Istenem. A 35. Plusz még egy, ami le van műszakiztatva, egy T1-es azzal néha járkálok, de az nincs itt. Melyikkel szoktad elővenni? Panóniával most már nem járok. Egy T1-esen van, ami le van műszakiztatva, de ma mostanában nem azt használom. Melyiket használod? Hát van nekem már rendes, úgymond idézőjelben korszerű motorom. Ja, értem. Azért mondom, hogy veteránokat már nem használok. Régen csináltam, mert hogy elmentem a Balatonra, körbe motoroztam, Panóniával hazajöttem. Az egy jó túra volt, 1200 kilométert megcsináltam 4 nap alatt, az nagyon jó volt. Úgyhogy, de nem sírom vissza azért. Mi volt ott benne? Tessék? Mi volt benne az, ami úgy a sebesség? Nem, hát most Alföldön keresztül menjél már le. Nem, elmész Füzesabonyba, utána Kecskemét, Solt, és úgy elmentem Fonyód Béla telepig. Úgyhogy megálltam tankolni, meg enni. Egy nap alatt. Panóniával, 70-nel. Ja, értem. Hát még Yamahával sem mehetsz 70-től gyorsabban, szerintem. 80-nal.
de mi figyelj, az azért elég meg... Tehát, na. Nekem... Hát végül is arra kell rászállni az időt, tehát az egy orgazmus végül is panóniával motorozni. Hurka töltőt, nem itt, azok nem motoros cuccok, tehát... Van itt minden, kolbásütő is van, hát, itt még diszoltót is csinál. Merre mentél legmessze motorral? Albániába. Ő. Tehát minden évben lemegyek Horvátországba, vagy kétszer. Horvátország, Montenegró. Tehát... Tehát egy 10-15 ezer kilométert megyek évente velük. Jó, akkor motorozol belőle. Ti motoros vagy akkor. Igen, úgyhogy mondom, a szerelésről átálltam inkább a használatra. Hát igen, igen, tehát... Mindig tetszik ez a patinás motorok. Igazából nekem... Az tényleg, az csak nekem, az első sárvédő, ami le volt fújva. Nekem egy járműben mindig az fog meg, amelyiknek úgy patinája van, amelyik még eredeti állapotában van. Tehát azt tud igazából mesélni. Tehát ami már fel van újítva, az már nem is az a motorkerékpár. Amit csináltunk Anikónak és a Bogarat, igyekeztünk azt a patinát, azt a dolgot megőrizni. Szerintem sikerült is, sokkal többet tud mesélni, mint hogy egy teljesen felújított autó. Itt van az MZ, kicsit meg van kopva, nézd meg, tehát, de még ez a gyári rajta minden, és hogyha teljesen működőképes, szerintem értékesebb, mint egy felújított motorkerékpár. Én nekem legalábbis számomra sokkal többet tud mondani, meg mesélni. Tehát a ráncokat nem lehet eltüntetni, még rajtunk sem. A Csepel az most egy kicsit feltuningoltál, mert van egy 125-ös délcseppelem, azt viszont rendbe akarom tenni. Meg a két Pannoniát, meg az MZ-t. Tehát azt már tavaly azt terveztem, hogy előveszem, megcsinálom, a dologból nem történt semmi. Most azért adok el egy-két járművet, hogy ezeket a régi, amiket közel állnak a szívemhez, azokat akarom megcsinálni. Nagy projekteket el fogom adni. Tehát ebbe a motorba, amikor hozzám került, akkor benne volt ez a gyári kötszercsomag. Meg a defektjavító készlet. Meg a doboza, kordati. Még ingyen példány? Ezt tudom. Ismered? Jaj, Schaller! Tudom, apám még ilyennel dolgozott, égette rá. Ebben semmi, ebben csak a pótalkatrészek voltak a gyertya. Hát amit az a gyertya megszakító ilyenek, amiket a gazdája használt. Ez is sajt, hogy 59 októberben volt sterilizálva. Hát az már 59, 60, 40, 73 éves. Szorodja az idő. Azok érdekesek, mert azok TL szerelési könyvek, ez magyar piacra készült, ez meg német nyelvű. Aha. De ez meg nagyon hasznos volt, mert a képeken azért sok mindent lehetett látni. Aha, képet mesélt. Igen. Valaki visszatekerte az órát. Sőt, egyszer kaptam még gyári levonót is, amit nem ragasztottak rá a motorra. Ó, mutasd csak meg. Csak ez így nem látszik. Aha, csak fényben. Látom. Ellenfényben. Ha, így lehetett kapni régen. Mert divatja van ennek a Pannonia motorkerékpár, meg a magyar motorkerékpároknak egyébként. De egyébként jól felendítették, de most egy ilyen motorkerékpárt, egy Pannoniát, hogyha teljesen fura rendbe akarod tenni, az közel 1,5 millió forint már. Minden passzoljon rajta, küllő, vizsga, kábel, összerakni, az abban mindig el van már használva, és akkor már csak romokat talál az ember. Egy papír nélküli működőképes Pannonia is már 3-400 ezer forintnál van. Danúja stabil motort ismered? Mutasd meg. Danúja stabil motor. Ó. Oh. Fűnyíró hajtott. És hogy fekve volt? Igen. Ó. Oh. És a karburátor meg nyilván a torkot el lehetett foltani rajta. Mert tudod, csonkjabb, tudod, és akkor úgy állt a karburátor. Hát nyilván, persze. Igen. Hogyne. Teljesen jó. Van egy, látom itt. Ennek volt fordulata azért.
Ez egy komplett DKV, de még a Bing karburátorral, a saját gyújtásával, tehát ez így, ahogy ebben a formában működőképes. Aha. Egy 250 setézi blokkra cseréltem egyszer. Az egy kis berva motorlent szintén. Az is működik? Körbeforog, de nem próbáltam. Aha. Ez is egy TL motor. Ez nagyon tetszik, ez a gyári Janóvia. Ettől sokkal megbolondulnának. De ennek is még a tankja, még a gyári festésű. Ennek a sárvédőjét festették, igen, de többet igen, még igen. Hiányosan hoztam vissza a mételepről. Az wow! A tehát én nagyon sok motort a mételepről hoztam vissza. Á, nálam is sok teherautó jött oda. Ott. Az ilyen menhelynek nevezhetném. Busz meg teherautó menhely. Tervek ezekkel? Nekem ezzel már tervem nincsen, tehát én rászántam az életemből 15 évet, én már tovább nem rakom ezeket rendbe, nem akarom felújítani, de jellemzően tartani se akarom, mert az állapota nem fog javulni idővel. Akkor is lehet, hogy akkor megválnál tőlük? Még ez is előfordulhat, igen. Aha. És egybe vagy külön? Hát alapvetően egyben az lett volna a cél. Értem. Mert egyenként én nem fogok mindenkivel tárgyalni, tehát nem szívesen. Értem. Hát ez már egy jó befektetés, már akárkinek is. Mert ezek csak napról napra értékesebbé válnak. Hát nagyon sok aspektus van ennek a dolognak, hogy most van papírja, nincs papírja, tehát nem tudom... Mindig papírozható, minden jármű papírozható. Tehát ezt most már tudjuk mindjárt, hogyha vizsgálat akarod vinni, akkor az megoldható. Danuvia, az a fekete, az például vagy 10-15 évig egy öltöző, két darab öltöző szekrényben volt szétszedve. Tehát azt én úgy raktam össze, hogy ne látszódjon rajta semmi, még eredeti csavarokkal. Tehát ez nem mondja meg senki, hogy ez öltöző szekrény lelet. Ez a lemezöltöző szekrény, tudod? Tudom. Nem kell egy motorkerékpárnak se, én úgy gondolom, sok motorkerékpárnak teljesen 100%-osan felújítani. Ott nézem a fellin azt a kis rozsdát, és az ugyanúgy értékes, tehát nem kevesebb szerintem. Nem? Tehát a mesélyen, nézd meg ezt. Tehát ez amikor itt van rajta minden eredeti állapotában, itt ez mitől kevesebb ez a motor? Most őszintén, hogyha ezt a felnit most leveszed, teszel rá egy újat, ezt eldobnád? Nem. Jó ez? Nem. Nem? Jó. Működik. Legfeljebb a gumit cserélsz rajta, azt feladja. De attól függetlenül ballongumik vannak a motorok, tehát amire tehettem, mindegyiken a ballongkordati gumik vannak rajta. Látom. Például hátul az a szürke üléses T5-ös, az háromkerekű volt. Az kis traktor volt 20 évig, és úgy hoztam el, mint háromkerekűt, és vettem hozzá egy vázat, és összeépítettem utána, meg lengővillával, meg teleszkóppal, hogy senki meg nem mondja egy ránézésre, hogy az 20 évig krumplit meg homokot hordott. Mert olyan állapotú alkatrészeket raktam rá. És még forgalmia is van, nyilván. Ez ebből a szempontból szerencse. És ez mi ez? Az a Népszabadság. Ó, hát igen. Aki vissza akar tekinteni, Népszabadság. Ez a sép, igen. Na nézzük meg, olvassunk ki. 51-en nyertek egyenként 78 ezer forintot a lottón. A 15. játék hétre beérkezett 6.628.738 szelvény. 5 találatos szelvény nincs, 4 találatos 51 fogadó ért el. Nyereményük az illeték levonása után 77.985 forint. Mikor is volt? 1968-ban. Igen.
Hát ez most az a 78 ezer forint a teljesen más értéket képviselt, mint most. Ilyen egy korai népszabadság. Van itt. Központi telefon, főnöki telefon, altelefon, irodalmi telefon, rá hifi torony, pedálos moszmicsal. Központ, kérem a asszisztenst egy forró kávéval, az Évike drágát kérem egy kávéval. És ez a tábla honnan való? Ez a Váci úti Budapesten a Szalagi Zsinór gyárnak a üzeméből származik. Ah. Ott is volt titkárnő. Ó, ott van. Hogy hívják? Sztálin. Sztálin úr. Köszönöm szépen, hogy megmutattad nekünk. Igaz, már régen próbálkoztunk ebben a dologgal időt, pontot egyeztetni, már évek is elteltek, de most spontán jött össze a dolog, de szerintem a legjobbkor voltunk, a legjobb helyen, és hát egy élmény, egy isteni, ilyen igazi időutazás volt. Köszönöm szépen. Na, nagyon szívesen. Tamásnak is, hogy felvette. Ja, igen, és a titkárnőtől várom a kávét. Szevasztok!